Kedves ünnepvárók! Közel járunk az igazsághoz, amikor azt mondjuk, nem is az a lényeg, hogy hol vagyunk, hanem hogy a békességet megtaláljuk. Leginkább erről szól az adventi időszak. A magunk békéjét kell megtalálnunk, a helyünket a világban, hogy megértsük, hol tartunk, jó úton járunk-e. Ezekkel a gondolatokkal szólítom alkalmi színpadunkra a Kevi Móra István Művelődési Egyesület lelkes betlehemezőit, akik idén is elhozták nekünk pásztorjátékukat és szeretetüket. Köszöntjük őket és kíváncsian várjuk a produkciót. A betlehemes csoport művészeti vezetői Graca Harmat Judit és Perper Attila osztálytanítók. Hölgyeim és uraim, a színpadon a Móra István Művelődési Egyesület Keviből. És a ház urának, egész kedves családjának. Dicsérjük a Jézus nevét, hirdetjük a születését. Elértünk az angyalokkal, s ifjú vén pásztorokkal. Csillogó a Betlehemünk, házigazda bejöhetünk? Köszönjük a fogadtatást, dicsérjük a kis messiást. Nincsen lovam, nincsen kürtöm, de társaim nyomban küldöm. Glória Istennek legyen hála, megértük el napot, mert a szívünk úgy vágyott. Glória Istennek legyen hála. Szent karácsony éjszakája, te vagy minden gyermek álma, itt vagy végre angyal számja, ma suhancát szállsz a táron, hogy a boldog békás sugározzon égre földre. Karácsony este van csend, nyugalom, béke, szeretet költözött az ember szívekbe. Angyalok az égen glóriát zengenek, a földön élőknek örömet híresztelnek. De nem volt így, ezért elmesélem, hogyan is volt akkor, milyen is volt régen, milyen is volt az első karácsony éjjele, mikor megszületett Jézus Betlehemben. Jó pásztorok, békés népek, este van, nem pihennétek. Én egy kitámos ők, amíg alszok, vérasszatok. Aludj csak, jó öreg apó, fehér hajad miként a hó, éj barul a fényes égre, Betlehemnek mezeire. Így igaz. Aludt és ubojtát, pásztor, rám borult a csillagsátor. Én majd virasztok a nyájnál, ennél a kis tűzrakásnál. A tűz mellett énekel, juhászok, pásztorok, de elültatok. Ennél a szint nyájnál egyedül hajtatok. Csendes az éjszaka, békés a csillaga, kicsik aludjatok. Jó pásztorok, békés népek, este van, nem pihennétek. Én kitámos ők, amíg alszok, vérasszatok. Aludj csak, jó öreg apó, fehér hajad miként a hó, éj barul a fényes égre, Betlehemnek mezei. Igen, történt nagyon régen, távol tőlünk másodéken, néhány vászony jártozott kinn a sötétei réten. Mikor egyszer nagy fényesség ragyogta be azt az estét, s angyal hat szállt orá a rétre, nézték a pásztorok félve, megértelve, megigézve. Föl az angyal, lejött hozzátok, békesség földön az embernek! Jaj, pásztorok, jaj, mit látok, ébredjetek! Jaj, mit hallok! Hey, juhászok, csordások, csörgedeznek a források! Legyen örül ez az éjjel, bár ne kincsetek csak széjjel! Menjetek!
marad meg nézni? Betlehembe feszítom, gyors jászoltam, azért van, hogy fényesség a városban. Pásztorok, ébredjetek, az énekre figyeljetek, világos itt az éjszaka, nézzétek csak, mi van arra. Én mennyei angyal vagyok, néktek nagy örömet mondok, mert ma született néktek, aki jövendeltetett Betlehembe. Ez lesz a jár, ne féljetek, jászolba kisdedát leltek, betakarva pólyával, szénával és szalmával istállóban. Betlehemnek szép határán nagy fényesség támadott, az égi szó elhallatszott, ne féljetek pásztorok. Föleszméltem ezen szóra, mondogatják, itt az óra, induljunk, hogy odaérjünk holnapra viradóra. Induljunk, hogy odaérjünk holnapra viradóra. Pásztorok, kelljünk fel, hamar induljunk el. Betlehem városába, rongyos iszállócskába. Siessünk, ne késünk, hogy még ezen éjjel odaérhessünk. Mi úrunknak tiszteletet tehessünk. Pásztortársaim, én itt vagyunk. Láttátok a csillagot? Hogy ne láttánk, éppen vagyunk. Milyen szép, jaj, mi van ott? A jámbor állatok szépen körbe állnak ott. A szeliz szemű tehenekre állnak rá melege. Most, néma jobb, nézegetik, párájukkal melengetik. Most valaki alkalmas, kopon megérkeztek a pásztorok. Itt a barlang, itt a jászló, jöjjetek be pásztorok! Köszöntsétek a Messiát, a Jézus kit vártatok! Hirdeljünk be pásztorok, pásztorok! Utoljunk előtte, tárjuk ki a szívünket, öltsük ki a lelkünket, kérjünk áldást nyájunkra, kegyelmet jó magunkra, aki Jézus tártott, halleluja! Drága kicsi Jézus, legdrágább pásztorunk, szegényes bölcsődet buzunk körül álljuk. Öregvők immár, ó mennyire vártunk, kicsi kis Jézus, messiás királyunk. Nem jöttél bíborra, nem jöttél bársonyba, csak egy hideg szegényes rongyos istálóba. Nem hoztam te néked ajándékot, drágát, csak öreg szívemnek glóriás imáját. Köszönjük, hogy értünk, lejöttél az égből, kire vártak világ több ezer évtől. Szeretünk, imádunk, átelünk százszor, ezzel vigasztalak én. Én álltam őrséget az angyali szónál, én állok őrséget most is a jászolnál. Drága kicsi Jézus, fogadd el ezt tőlem, hisz bölcsődhöz oly sietve jöttem. Tovább is vigyázok álmodra, ez minden, amit nyújthatok számodra. Szegény vagyok, mint a szegény, és a szívem boldog és gazdagabb, mint máskor. Kisbojtár vagyok, én a gazdám portáján a legkisebb pásztor, Betlehem pusztája. Nincsen pénzen kincsem, csak egy kis furujám, mely oly boldogan szól ezen az éjszakán. Nagy karácsony éjszakája, Jézus születésének napja, Szűz Mária édesanyja mi gondosan ápolgatja. Nagy karácsony éjszakája, minden ember várva várja, örüljetek ím, lássátok, messiásunk földre szállott. Dicsőség a Jóistennek, békesség az embereknek, vigadozva énekeljük, a kis Jézust ünnepeljük. Jó éjszakát a házurának, egész kedves családjának, Betlehemnek szent áldása maradjon meg minden házra. A kis Jézus kapát, mi kajt is, akár köszöntessük. A Szűz Máriát, Úr Jézus, Szent Anyám, áldjátok mi vélünk,
mondjunk jó éjszakát, aki Jézus tovább visszük, hogy mi sokáig köszönhessünk. Dicsértessék az Úr Jézus szent neve, amit mondunk, senki el ne felejtse, ámen. Jöttél, jöttél, Betlehemi hercegecske, kivéljünk sok jót tettél, a pokolba megmentettél. A jászolt mind körbe veszik, kis Jézuskát ünnepelik. Csillag ragyog égi réten, a jászolban fekszik szépen az újszülött kis Jézuska. Köszönöm, Károly!